Sziasztok, én Dávid vagyok, és ebben a videóban azt szeretném mutatni a Fizz.io-t. Ebben a videó, és ez a játék arról szól, vannak ilyen fidget spinnok, szóval, hogyha már 1000-es vagy, akkor nagyon gyorsan pörög. Vannak benne ilyen skinek, és ezt úgy kell elérned, hogy aztán vannak ilyen koordináták. Szóval ebben így egész játékban vannak ilyen skinek, amiket úgy tudsz feloldani, hogy itt van valami twitteres belépsz, kikattintod, és utána megvan. Szóval játszunk is. Igen, látássátok, pörög, és ilyen van a ninjás, van ez is, és vannak ilyen gumók, amiket láthatok, mindjárt oda megyek az egyikhez. Ezzel tudod gyorsítani. Ez a piros, ez itt vesz le, hogyha neki mentek. Igen, itt is van egy ilyen gumó, és hogyha így elkezded ütni, persze ez szintől függ, itt kapsz ilyen kis pontokat, vagy nem is tudom ezt minek mondjam. Srácok, átvettünk 900, mondjam, hogy ezresek. Jó, hagyjuk. Igen, itt meg tudjátok itt nézni, hogy hányszor haltál meg, melyik a legjobb, melyik a legrosszabb eredményed. Igen, ez a videó ennyi lett volna, hogy tetszett, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, én Dávid voltam.